Afrikai napjaim szinte egyformán kezdődtek. Ez persze nem azt jelenti, hogy cseppet is unalmasan, hiszen nem más, csak az utazás, ami rendszerint ismétlődött. A 33 000 hektáros területen a közlekedés olykor másfél órát is igénybe vett, mire elértük a tervezett részt. A vadászautó felső ülésén az utazás eseménydús és gyönyörű. A klíma a nap felkelésétől számítva egyre kellemesebb, és a vadlátványa is lenyűgöző. Minden eltöltött perc szinte azonnal élményeim közé költözött. Ezen a napon az idei év szokatlanul sok csapadékától felduzzadt, természetes ivóhely közelébe ültünk. Elsőként egy Dajker sutavad jelent meg. A Dajker, más néven bóbitás antilop, az egyik kedvenc vadam lett, hiszen bája a mi őzünkével is vetekszik. A faj érdekessége, hogy a nőstények egy unikornisra emlékeztetnek. Fejük közepén a meghosszabbodott szőrszálakból álló bóbita szinte egy szarvnak tűnik. Félénk kis állatok, jól esik gyönyörködni bennük. A magyar vadászterületeken a vad kiváltásának megszokott sorrendje rendszerint az őz, szarvas, majd legvégül a vaddisznó. Namíbiában ez szinte mindig fordítva van. Itt a varacskos disznó korán, sokszor már nappal megjön. Az elmaradhatatlan dagonyázás kellemesen hűsít és az élősködőktől is megvéd. Az antilopok, főleg a kuduk, szomjukat rendszerint később oltják. Ezen a napon sajnos nem ennél a víznél. Másnapi választásunk, mivel Jákobék rengeteg kudut láttak errefelé, egy szarvasmarhaitatónál felállított lesre esett. A marhák delelése után a környék megnyugszik, csak az alacsony drótkerítés emlékeztet arra, hogy itt nemrég még kolompoló tehenek oltották szomjukat. Errefelé a gyöngytyúk nagy létszámban él. Bár húsa kiváló, mégis ritkán vadásszák, ezért szinte félelem nélkül járja a területet. Az alacsony kerítések látványa eleinte kicsit szokatlan, de ahogy megtapasztaljuk, hogy a vadat egyáltalán nem korlátozza mozgásában, hamar természetessé válik.
A helyszín változott, de a forgatókönyv maradt a régi. Elsőként ismét egy dájkersuta, majd egy varacskos jött a vízhez. A kan méretes volt, mégsem lőttünk, hiszen nagyon bíztunk a kuduk érkezésében. Egyszer csak, mint az árnyak, szinte észrevétlenül jelentek meg a kuduk. Óvatosan, hosszan várakozva, szinte settenkedve érkeztek az itatóhoz. A kerítés átugrása könnyed és elegáns, szinte átlibbennek felette. Namíbiában ez időtájt júniusban van a kuduk párzási időszaka. Ez a fiatal bika is már érdeklődve követte a teheneket, pedig még csak 1 éves. Az antilopok ittak, a többi vaddal nem törődtek. Majd ahogy jöttek, mint a búcsú szimfóniában a zenészek, egyesével elegánsan távoztak.
Úgy döntöttünk, hogy a következő napon ismét a szarvasmarha-itatóhoz megyünk. Mivel a délelőtti órákban többször is lehetett kudukat látni, korán érkeztünk, hát ha szerencsével járunk. Nem tudhattuk, meddig kell a lesen lennünk, így élelemmel és itallal is készültünk. Miután elfoglaltuk a helyünket, segítőink, Jákob és Tóbiás a kocsival néhány 100 méterrel odébb mentek, és ott várakoztak. Alig, hogy elhelyezkedtünk, már is egy varacskoskan érkezett a vízhez, hogy fürdőt vegyen. Ez a kan is nagy volt, de mi egy kudubikát akartunk puska végre kapni. Egy fiatal példány hamar meg is jött a vízhez. Hiába vártuk társait, egyedül érkezett. Fél óra sem telt el, és távcsövünkben ismét egy termetes varacskoskant és 2 kocát figyelhettünk meg. A kísértés nagy volt, de kitartottunk tervünk mellett. Vártuk tovább a kudubikát. A nap már enyhén lefelé tartott, amikor egy kudu csapat, köztük egy közepes bika közelített a víz felé. Óvatosan jöttek, majd a bika megállt. A szelünk jó volt, és legalább 200 méterre volt a lestől, így minket nem érzékelhetett. Valami mégis gyanussá vált neki. Egyszer csak a 6. érzéke sugallatára megfordult, és elegánsan, amerről jött, arra távozott. Szinte még láttuk a bikát, amikor az ellenkező irányból egy másik csapat bukkant fel. Vajon miattuk áll tovább a rudli?
tehenek és a fiatal bikák között egyelőre nem láttunk lőhető példányt, de a csapat egyre sokasodott a vízpartján. Néhányan a nyalósok köré gyűltek, a többiek pedig szomjukat oltották. A nap már a horizontot súrolta, amikor Antia egyszer csak megbökött. Egy jó lőhető bika sétált a vízpartra, és szarvával a sarat kezdte túrni. A tehenek takarták, és mozdulni sem akart a helyéről. Az egész egy örökké valóságnak tűnt. A célkeresztet a bika oldalára helyeztem, és vártam. Hol? Ich sehe nicht. Dort. Ah, ich sehe nicht. A bika jelezte a találatot, de nem tudtuk megmondani, pontosan hol érte a lövés. Ich hab gefunden. Bisschen hinten. Bisschen hinten gehen. Wir müssen suchen. Ja, muss jetzt. Okay, jetzt wir müssen. A sötétség a sarkunkban volt, így nagyon kellett sietnünk a kereséssel. A sebzett bikát a rálövés helyétől 1 kilométerre értük utol, ahol még 2 lövést kellett leadnom, hogy a vadat terítékre hozzuk. Das ist Glück. Das ist sehr Glück. Bei dir ist nur your say, Thomas. Tomika! Tomika! Mire beértünk, a farmon már mindenki tudta a jó hírt. Meghívom Tomi és vendéglátóim közösen osztoztak örömömben, hogy végre meglőttem életem első kudubikáját, aminek élménye, amíg csak élek, elkísér majd. Készítette Csejtei Tamás, operatőr Walter Péter, narrátor Csejtei Tamás. Szakértő Sallai Tamás.